Az AMP, vagyis az Alumni Mentor Program a Szegedi Tudományegyetem Alma Mater szervezetének programja. Ez a program szakmai segítséget nyújthat jelenlegi hallgatóknak. Ki az alumni? Olyan emberek, akik egykor ide jártak a Szegedi Tudományegyetemre, itt megszerezték a diplomájukat, most pedig már a munkaerőpiacon akár vállalkozóként, akár munkavállalóként, akár cégvezetőként vagy az állami szférában dolgoznak, és felajánlották segítségüket a jelenlegi hallgatóknak. Mit jelent a mentorálás? Olyan fajta szakmai segítségnyújtás, amely tulajdonképpen a két fél igényétől függ. Te szabadon felteheted a kérdéseidet hallgatóként, ő pedig a legjobb tudása szerint segít neked. A mentorálás egy kötetlen folyamat. A találkozók azok a ti igényeiteknek és a ti időbeosztásotoknak megfelelően történnek, akár személyesen, akár pedig az online térben. Az AMP-ben való részvételt mindig a szorgalmi időszakhoz igazítjuk. A tavaszi félévben márciustól június közepéig, az őszi félévben pedig októbertől január közepéig tudsz együttműködni a mentoroddal. Legalább 8 találkozó, lehet online vagy személyes az, ami szükséges, de természetesen ennél sűrűbben és ennél gyakrabban is tudsz találkozni a mentoroddal. Az, hogy ezeket a találkozókat mivel töltitek ki, elsősorban kettőtökön múlik, tehát a ti megegyezéseteken alapul. Én javaslom azt, hogy a legelején már egyeztessétek le ezeket, hogy miről szeretnétek beszélgetni, hogy igazán sikeres legyen a fél év. Az AMP 2014 óta működik. Ez alatt körülbelül 1000 ember volt az, aki részt vett benne, és mindannyian 90% fölötti elégedettséggel távoztak a programból. Ne hagyd ki! Jelenleg több mint 2000 mentor vár a világ 42 országából, hogy segítsen neked karrierkérdésekben, szakmai utat megtervezésében, vagy más technikai kérdések megválaszolásában a munkaerőpiaci elhelyezkedéssel kapcsolatosan. Ha szeretnél részt venni az AMP-ben, akkor regisztrálj az STA Alma Mater oldalára, az unisegedalumni.com oldalra. Ott minden információt megtalálsz a mentor program fül alatt, de ha elakadnál, akkor nézd meg a további videókat, amik segítenek neked, vagy vedd fel velünk a kapcsolatot.